Debreceni sokadalom, nézz e képre, halld meg dalom. Szomorú történet esett kín, sok jambor szív megesett e szomorú időben. Arról szerzékez új verset ebben az esztendőben. Első képem azt mutatja, gróf kisasszonyt feddi atya. Mérfejére súlyos átkot, hogyha az író deakot még tovább is szíveli, kihez a sáros cipőjét sem méltó megtörleni. Ím haragra lobban arca, ősi dőfe mély kudarca. A leány, mint szőke harmat reszked, elfoly ajka hallgat. Vagy ha mond is, ennyit mond. Valni nem tud, de meghalhat. Őszfején úgy nem lesz gond. Második kép, hogy az atya a deakot felhívatja. Íme ott áll büszke, délceg, viseletén semmi félszeg. De szegény, csak köznemes. Gróf kisasszony szép kezére már ezért sem érdemes. Gróf úr, ennyi ma leánya, szíve, lelke, minden vágya. Minket senki el nem választ. Kezét kérem, és a választ. Ha igen is, ha nem is, rangja, fénye, java nem kell. Elveszem egy ingben is. Fagy ütésre föl nem enged, hogy kidobjak szolgat csenget. Új kép váltja most a régit, nézni kell a vesszőn végét. A leánt mutatja, hogy ezt csikoltva egy ingben is. Apja lábahoz lerogy. A deakkal hajdubbannak. Szőke fürtít a leánynak apja tekeré kezére. Mintha nem von édes véres, dobja a legény után. Hír sincs rólok, hang sincs rólok a kastélyban ezután. Őszi este kandallónál az öreg gróf ott szúnyókkal. Bőg a kémény, kün esik, fú, hogy belépett szolga fiús, könnyes szemmel odasúg. Kapuracsnál rongyos nő áll. Azt mondja kisasszonyunk. Ha, tépesd le az ebekkel! Nincs leányom, nem volt, nem kell! A legszomorúbb ez a rajzon, ezt ne nézze terhes asszony, mert úgy jár, mint amit lát. Mint a szegény gróf kisasszony, mikor űzték a kutyák. Múlik a tél, esztendő is, mulat a gróf feled ő is. Nappal verseny és vadászat, este keres vidám házat, hol van élénk társaság. És időtől mi felkerül ott mindenféle furcsaság. Asztalírás 56-ban vala itt-ott még divatban. Kisderasztal egyik lába íróeszközt rejt magába. A körül sereglenek, azzal írnak másvilági láthatatlan szellemek. Szép ajak mond. Gróf úr! Nem mer szóbálni a szellemmel. Gróf mosolyogva asztalhoz nyúl, csak érinti, asztal indul, szalad ujja közt az ón, s a papírra ez van írva, ismert kézzel. Én, Verón. Arcát éri hűs fuvallat, hátra néz, s egy ahszót hallat. Ál mögötte volt leánya, már nem élő, csak az árnya. Sápat, rongyos, ím minő, karján alva éj vagy halva, egy idétlen csecsemő. Nem emelek súlyos vádat, csak elhoztam unokádat. Teste nyugszik az enyémmel, vadertőben temeték el. Nézd, ha élne, szép fiú, lelke szúnyad, nem költ még fel, nem volt arra ért korú. Megy, s bezárja benső zárját, hívja gyakran holt leányát. Kulcsukon, kik hallgatóznak, felét hallják csak a szónak, amit a gróf maga mond. Szajró szajra suttogás kél, csitt való, a gróf bolond. Nem, nem az még, szól, tesz, rendel, most is mindent értelemmel. De ha asztalával írat, hogy sebére lejjen írat, s ha leanya megjelen, kérdi, kéri térden alva, engesztelni mit tegyen? Nem mondom, hogy megbocsátok, mert nem tőlem függ ez átok. Míg szívemben életéget sem táplált az gyűlölséget.
megtöré csak fájdalom. Kérjed Istent bűnbocsátni, nála több az irgalom. Mondd, Szahad, hol nyugszik tested? Grófatyád már rég kerested, felrakadtam új kápolnád. Aranyozzak büszke tornyat, ott nyugodjál gazdagon. Ó, hova a kopóid űztek, jobb nékem már a vadon. Még egy kép jön, az utolsó, marvanykőből nagy koporsó. Bent egész sort rejtek kripta. Címerét most megfordítva vésték rá a kőlapon. Ez a sírbolt nem lesz nyitva, csak az ítélet napon.